Sziasztok! Ez itt a TechTest csatorna. Én Zoz vagyok, mindenféle elektronikai kütyükkel fogunk majd foglalkozni. Kipróbálni őket, megnézni miért jó, miért nem. A fő profilom azok a LED-es elemlámpák, mint láthatjátok itt szétpakolva. Hát kezdjük azzal, hogy ugye régen, még a LED-ek korszaka előtt izzós elemlámpákat használt mindenki, hát ezek elég gyengék voltak, vacak felépítésűek, és igazából nem nagyon lehetett velük látni. Utána elkezdtek körülbelül 4-5-6 éve terjedni ezek a LED-es elemlámpák. Először csak olyan LED-ekkel találkoztunk a lámpákba, amik nagyjából minden régi elektronikai eszközön megtalálhatóak voltak, ezek az 5 mm átmérőjű, félgömbfejű LED-ek, és úgy próbáltak teljesítményt növelni, hogy ebből raktak bele minél többet, voltak 9, 10, 20 LED-es csodák is, de hát összvisz 50 lumen fényerőt sem értek el, és ráadásul sima ceruza akkumulátorokkal vagy elemekkel voltak meghajtva, ami akkor még megfelelt ezeknek az elvárásoknak, mert áramfelvételük nem volt túl nagy. Kezdtek elterjedni azok a fajta ledek, amik már nagyobb teljesítményt tudtak kipréselni magukból, ezért már nem a ledek számának a növelésével értek el nagyobb teljesítményt, hanem erősebb ledeket raktak bele a lámpákba, de ezek között még mindig van jó néhány, ami csak mondjuk 1-2-3 wattot ér el, ami ugye azért nem valami nagy teljesítmény. Manapság a legjobban elterjedt és a legismertebb név a LED-es lámpák piacán az mint LED gyártó, a Cree. Az ő legismertebb modelljük az XML. Ezen belül is, hát ugye tisztába tegyük a dolgokat, majd fogok bevágni képeket, amiről éppen beszélek. Volt a régi XML, ez körülbelül, hát nem akarok hülyeséget mondani, 5-6 éve volt kapható, még mindig lehet kapni, de már nem számít a legmodernebb technológiának, már azóta van az XML2, ennek a továbbfejlesztett változata, amit ugye megtalálhattok manapság a legtöbb lámpában. Ez például egy XML2-es LED-del rendelkezik, ahogy itt az asztalon található lámpák nagy része is. Hát ő is XML2-vel van, ha jól tudom. Ő is, sőt ő is. Úgyhogy ez most a legelterjedtebb LED. Elég jó teljesítményt tudnak már kipréselni belőle, tehát ez olyan 10-11 watt körüli ledek, de túl is lehet őket hajtani, hát megfelelő hűtéssel. 3 amperen tud 10 wattot körülbelül, ami azt jelenti, hogy ezek a ledek bin-től függően, ami azt jelenti, hogy ez egy gyártási besorolás, hogy milyen teljesítmény szintbe tartozik az aktuális LED. Ezek ilyen T és U betűkkel vannak ellátva, tehát minél a T után minél nagyobb szám van, vagy az U után minél nagyobb szám van, annál nagyobb teljesítményszinthez tartozik az adott LED. Az XPL ledeknél már V betű, sőt már azt hiszem W2-es a legnagyobb teljesítményszint, az XML2-nél az U4-es. A legnagyobb bin szám általában csak idegfehérben elérhető, de 1-2-vel lejjebb lévő bin, mondjuk például ebbe a Convoy L2-be, ebbe egy U4-es LED van, ami egy hidegfehér színű, tehát XML2 U4, viszont ebben a Convoy M1-ben ebben egy XML2 T6-os LED van, de ebből ez egy neutrál színű, tehát egy ilyen közepes színű mérsékletű, tehát nem is túl hideg, nem is túl meleg, ez a 3B. Később ezt is megbeszéljük, hogy ezek hogy vannak. A B-számok úgy mennek szépen sorba, hogy T betűktől, az XML2-ről fogunk inkább beszélni, ami gyakori. Ott a T4-től terjed egészen az U4-ig, és
A T6-osból lehet azt hiszem a legszélesebb színskálát megvásárolni. Az XML2 az egy 5x5 mm-es alapterületű LED. Az újabb XPL ledek, azok pedig 3,5x3,5 mm-es területen foglalnak helyet. A ledes lámpáknak az alapvető felépítése, hát a leggyakoribb, igazából nézzük a zoomosokat először is. Hát mondjuk ez például egy ilyen zoomos lámpa, ugye a keybe húzogatással lehet zoomolni. Itt az elején helyet foglal ez a lencse, és mögötte a LED. Egy kicsit elnyítok. És itt ugye, hát van ott egy fényes fémlemez, de az nem reflektor, tehát nem azt a célt szolgálja, hogy nekünk a fény jobban kijusson a lencse elején. A csodálatos Ultrafire név rendelkezik, na ezeket érdemes elkerülni. Mármint nem ezt a típust, hanem általában ez a mindenféle Fire végződésű nevű csodákat. Ugyanis, hát igen, itt látszik, hogy a menetek kidolgozása, hát nem valami szép. Aztán, ha belerakok egy A akkumulátort, az konkrétan lötyög benne. Úgyhogy, de ez olyan szempontból jó, hogy kb. 500 és 1000 forint között megkapható, sima ceruza elemmel vagy ceruza akkumulátorral működik, és igazából olcsó, nem fáj, hogyha elhagyjuk, ha lejtjük, stb. Tehát legfeljebb kidobjuk, veszünk egy másikat. Én ebből vettem 5 darabot, fogyóeszköz, konkrétan ez is elromlott, úgyhogy ezekkel ez megesik, de általában arra, hogy most az ágy alá begurult, akármicsodát megtaláljuk, arra tökéletes. Itt egy másik hasonló zoomos, hopp, egy falazó az a... Na, ő bennük XPE Q5 LED található. Ez egy olcsó, kisebb teljesítményű LED. Ő is sima kétás akkumulátorral működik. Na, ő már bekapcsol neki már van fénye. Ugye a zoomot azzal állítjuk, hogy kihúzzuk, vagy betoljuk a végén. De hát ugye, mint látjuk, ez egy régebbi fajta LED, az olcsóbb lámpákba ilyet raknak, az ilyen 1000 forint alattiakban nem kell XML LED-et keresni, azokban ilyen lesz XPE vagy hasonló. Tehát nem nagyon lehet összehasonlítani mondjuk egy ilyennel. Ez egy XML2, szóval hát igen. Más kategória. Jó, úgyhogy a zoomos lámpákat én igazából annyira nem szeretem, de hát ez van. Olcsók, arra jók, amire jók. Vannak drága zoomos lámpák is, de az kifejezetten már külön speciális célokra, tehát vadászatra, ilyesmire vannak gyártva, és jó drágák. Nézzük tovább, akkor nézzünk egy hagyományos ilyen cső alakú lámpa felépítést. Ő már reflektoros, tehát itt már nem lehet zoomolni. Mint látjuk, vannak különböző fokozatai. És ugye viszonylag elég nagy a hotspot középen. Ez azért van, mert pici a reflektora. Ezeknek a felépítése ugye áll egy kapcsoló részből, belül rugó, egy akkumulátor. Ez egy már nem kétás és nem ceruza akkumulátorokkal működik, hanem 18650-es lítium-ion cellákkal. Ilyeneket lehet találni a laptop akkumulátorokba is. Aztán tovább bonthatjuk szét a testet. Itt már látható, hogy azért jobb minőségű megmunkálással találkozhatunk. Eleve a menetek is szebbek. És az ógyűrűk is passzentosabbak. Úgyhogy igen,
és itt van a lámpa feje. Na, ez egy XML2-es LED, egy OP, vagyis narancsos reflektorral. Itt található a driver. Ez igazából ami a LED-nek megfelelő feszültséget, áramerősséget előállítja. Ebben található a firmware, amiben a lámpa funkciói, módjai le vannak tárolva, milyen hosszú gombnyomásra mit csináljon. Ez alapján dől el, hogy egy lámpában van-e túlfeszültség, vagy fordított polaritás elleni, vagy túlmerülés elleni védelem, vagy nincs. És ott láthatóak a kis 7135-ös alkatrészek, ez a két kis fekete, amiről majd későbbi videóban fogunk beszélni. Ugye van két üres hely is. Jó. Hát ő egy 2100 mAh-t a LED-nek szolgáltatott, tehát 2,1 amperes Convoy S2 Plus lámpa. Convoy lámpákat nagyon szeretjük, mert olcsóak, relatív és jó minőségű a kidolgozásuk, és megbízhatóak nagyon. Még egy Convoy lámpám sem romlott el. Ezeknek a nagyobb teljesítményű LED-eknek már fontos a hűtés. Tehát az olcsóbb lámpákat, amik mondjuk ilyen mindenféle ilyen Ultrafire, Trustfire, stb. Név alatt futnak, általában nem hajtják meg nagy árammal, főleg az zoomosokat nem, mert nem megfelelő a hűtésük. Tehát nincs a LED alatt konkrét anyagmennyiség. A LED ugye az egy csillagra van ráforrasztva, majd erről is mutatok képet. Aztán a csillaganyaga is fontos a hűtés szempontjából. Az általában szinte minden lámpának, még a relatíve drágábbaknak is alumínium csillagra van forrasztva a LED, ami nem a legjobb hővezetés, de még mindig jobb, mint amikor a LED alatt abszolút nincs anyag az alumínium csillag alatt, hanem csak egy lyuk van. Ez például ennél is így van. Most nem fogom annyira szétszedni, de képzeljétek el, hogy van a LED ráforrasztva egy kis kör alakú alumínium csillagra, és csak a peremével érintkezik a házzal. Tehát nem a legjobb a hőelvezetés, úgyhogy ezt nem szeretik. Újabb, modernebb lámpákban van ugye betekerhető pill, amit mutattam a S2-be is, még újabbak, meg még drágábbak, meg nagyobb méretű lámpáknál már integrált pill, hát pillnek hívják ezt a LED-et és drivert egybe tartó alkatrészt. És megmutatom az M1-esen, hogy néz ki egy integrált pill, vagyis itt már nem is pillnek hívják, hanem polcnak vagy sávnak. Na, itt látszik, ez például itt egy SyncPad-en van a LED, ami ugyan alumínium, de direkt hővezető felületes, és mint látjátok, csavarokkal van bele csavarva a kis polcba. Ennek a LED alatt körülbelül 2-3 mm vastag, hát inkább 2 mm vastag alumínium van, ami egy anyagból áll a fejjel, tehát úgy van kimarva fölül és alul, hogy ott meghagytak egy réteg alumíniumot, csak lyukokat fúrtak a vezetékeknek. A legolcsóbb lámpákban ez az XPE nevezetű LED van, amit mutattam ebben a zoomosba, vagy a másikba. Aztán drágább lámpáknál már megjelennek az XML LED-ek. Az a baj, hogy a nagyon olcsó lámpákban előfordulhatnak hamisított ledek is. Erről is mutatok mindjárt képet. Hát így néz ki egy Lattice Bright nevezetű gyártó által gyártott, de szintén XML-nek nevezett LED, és így néz ki a Cree által gyártott eredeti LED. A Lattice Bright kisebb teljesítménye rendelkezik, csúnyább fénye van, már úgy értem, hogy a színe kékesebb és ilyesmi, nem olyan szép, egyenletes a fénye, és sokkal nagyobb hőt is termel, úgyhogy ha lehet, ezt el kell kerülni.
a legkönnyebb onnan megismerni őket, hogy hát meg kell nézni közelről a ledet, ha esetleg képet láttok róla, bár sokszor a kép is hazudik az eBay-es eladóknál, mert valamikor nem is azt kapjuk, amit ugye megnéztünk. A lényeg az, hogy az eredeti Krilled-nek a LED dómja körül a 4 kis sarok az érdes felületű, a hamisítottnak ott sima, valamint a Krilled-ben a sárga foszforrész az nagyobbnak látszik, tehát ha belenézünk a LED-be, akkor mondjuk ebbe, akkor a sárga résznek az oldalait azt nem egyenesnek látjuk, hanem ilyen íveltnek. Minél inkább ívelt, annál jobb. A Lattice Brite-nál kisebb maga ez a sárga rész, és emiatt egyenesnek látjuk az oldalait, valamint vannak benne pöttyök, amit majd egy kinagyított képen láthatok, hogy másképp van. Tehát négyzetrácsosan van elrendezve a Lattice Brite-ba, a Kree-be pedig ilyen váltott sorosan jelennek meg ezek a kis pöttyök, de ez már tényleg csak nagyítóval vagy nagyon közelről látható. Hát, és ugye ezt már csak utólag tudjuk meg, hogy miért kaptunk, kivéve ha megbízható forrásból megbízható márkájú lámpát vásároltok. A reflektorok fajtái, hát ugye ebből is többféle van, vagyis hát a fény visszaverő felület. Ugye ez is a lámpa felépítéséből fakad, ugye vannak az zoomosok, ebben nincsen reflektor. Vannak a narancsos reflektorral rendelkező lámpák, mint ugye ez. Látjuk, egy kicsit érdes felülete van neki is, szintén, de vannak sima felületűek is, mint például ez az L2-es jószág. A narancsos reflektor az arra szolgál, hogy egy kicsit szórtabb lesz a fénye, kicsit növeli a hotspot, tehát a középső erősebb fényű terület nagyságát. Egy távolságra nem fog olyan messzire vinni a lámpa, viszont közelre jobb, és hogyha nem akarunk minden áron nagy távolságra világítani, akkor sokkal kellemesebb a szemnek, mint egy ilyen gyűrűs kép. Jó, valamint van még a TIR lencse, ami az angol Total Inner Reflection szavakból lett összebetűzve, tehát ilyen teljes belső visszaverődés. Ez például egy TIR lencsével megáldott lámpa. Így látható. Ez a mélysejtes mintázat, ez nem mindegyiken van jelen. A lényeg az, hogy ez egy műanyag lencse, és a ledet elég jól körülöleli, és ugye ami a lencsében visszaverődő fényeket adja ki szépen előre. Hát ezekkel is el lehet érni elég szép fényeket. Például itt ugye a mélysejt mintázat miatt egy ilyen, elveszem az egyéb fényeket, egy ilyen szép homogén fényt lehet elérni vele. Nincs erős pötty. Ez egy fejlámpa, úgyhogy fejlámpának különösen jó, mert eleve közelre kell nézni az embernek, általában közeli dolgok miatt használja. Milyen lámpát vegyünk? Hát, ha otthonra kell, lakásban tényleg ilyen ágy alá begurult dolgokat megtalálni, minél olcsóbban, minél kisebb költségből, akkor ajánlom ezt az SK68 nevű zoomos csodát. Ezt meg lehet kapni a legtöbb webshopon, eBay-ről is nyugodtan meg lehet venni. Lehetőleg ilyen $3-tól többet ne adjatok érte, mert többet tényleg nem ér, de azért a pénzért nem kell sajnálni, hogy úristen, mi lesz vele. Vagy meg lehet kapni ennek hát már nem is tudom, milyen márkájú volt ez a lámpa, de a linkeket majd megpróbálom berakni, vagy majd lesz róla külön teszt, és akkor majd oda berakom a linkjét. Egyelőre most csak ilyen átfogó videó lesz ez a lámpákról.
nem mindegy. Ő is ez a kb. $3 kategória, és teljesen megfelel arra a célra, hogy otthon kitalálja WC-t, stb. Aztán vannak az olyan lámpák, ahol már kicsit több fényerőkkel szeretnénk azért egy 10-20 méterre rendesen ellátni. Erre a legjobban a Convoy S2 Plus-t ajánlom. Ez viszonylag széleset terít, különböző teljesítményszinteken megvásárolható, tehát lehet kapni 1050 mAh-től 2800 mAh-es teljesítményig. Ugye ez attól függ, hogy hány darab 7135-ös IC van a driverem, ami fel szoktak tüntetni általában a webshopokon, hogy 3, 4, 6 vagy 8, 5-ös talán nincs is jelenleg. Ebben 6 darab van, tehát így 2100 mAh küld a LED-re. Úgy lehet ugye kiszámolni, hogy egy darab 7135-ös az 350 mAh-t jelent. Alapvetően hát elég erős. Igen. Úgy működnek ezek az S2 Plus lámpák, bár erről is lesz meg külön teszt, úgyhogy megint csak nem akarok róla túl sokat beszélni. Jól megmunkált, lehet belőle ilyen hosszú verziót is kapni, ami 18650-es akukhoz van, de lehet belőle rövidet is, ami a 18350-es vagy 16340-es akkumulátorokkal működik. Vagy külön ezt a csövet is, ha veszünk egy hosszút, külön a rövid csövet meg lehet hozzá venni, és akkor tudunk ilyen mini lámpát csinálni belőle, így elférek a jövőben. A övcsipeszt az külön megvehető hozzá, ezt általában akkor a csuklópátot adják hozzá, de az övcsipeszt, ja igen, maga ez a lámpa, a legolcsóbb ára az kb. $10, a színeseket, a szürkét, feketét azt meg lehet kapni olyan $10 körül, 11 körül, a színesek azok olyan 13, 14, 15 dollár körül mozognak, még attól is függ, hogy milyen színű LED-del vannak. Minél melegebb színű a LED, vagy neutrálisabb, tehát ez a 3B, 3C, 4B, ilyesmi LED színekkel, általában azok drágábbak, de meg lehet kapni őket ilyen 10-15 dollár között, úgyhogy ez ilyen kezdőlámpán az nagyon jó minőségű, megbízható, nem lesz vele baj. Figyel a fordított akkupolaritásra, nem meríti túl az akkumulátort, már lekapcsol, figyelmeztet, kisebb módokba lép, stb. Sokan azt szokták ajánlani, akinek mondjuk csak egy lámpája lesz, és nem akar többet venni, akkor vegye meg belőle, és oda tud figyelni arra, hogy nem használja maximum fokozaton, mivel itt már melegednek rendesen, akkor vegye meg nyugodtan a 2800 mAh-est, és akkor van 3 módja, mindig úgyis tudja a kisebb módot használni, akkor még mindig marad tartalék, csak oda kell figyelni, hogy a 2800-os maximum módon ne hagyjuk ott az asztalon lefordítva, mert fölmelegszik akár 60-70 fokra is egy ilyen lámpa, és meg tudja sütni az ember kezét, vagy akár károsodhat a LED is. Ha majd később lesz erősebb lámpánk, nagyobb házzal, ami jobban elvezeti a hőt, akkor vegyünk belőle egy 2100-asat, vagy egy 1400-asat. 1400-ast már nyugodtan ott lehet hagyni maximum, akár akku teljes lemerüléséig nem lesz belőle baj. Jó, aztán következő lépcső, hát ugye Convoy C8, az most jelenleg itt nem található, meg nekem sincs, az már inkább egy olyan lámpa, ami, de mutatok képet róla, az már egy olyan lámpa, ami a hatótávra messzire visz, tehát, hát messzebb, tehát az már inkább nem ez a 20-30 méteres kategória, hanem ilyen 100-150 méter alapesetben. Elég sokféle variációja van, ott már nem csak XML2, hanem XPL, HI LED-del is kapható, és
az is egy nagyon megbízható, nagyon jó kis lámpa. A kettő közé, tehát az S2 Plus és a C8 közé meg ezt ajánlom, a Convoy M1-et. Szintén nagyon minőségi, az S2-től sokkal jobban vezeti a hőt, tehát a 2800 mAh-es sem melegszik olyan vészesen, ugye a kis hűtőbordák miatt, de majd lesz erről is külön részletesebb. Ezt zoomos lámpát azért nem ajánlom amúgy megvételre, mármint a házon belüli dolgokon kívül, mert nagyon határozott a fénynek a körvonal. Most ezt levesszük, nem így. És ez egy jó dolog, hogy szép homogén fénye van mindenhol, viszont olyan szempontból rossz, hogy tök sötétben, itt látsz, mellette már nem látsz semmit. Viszont egy reflektoros lámpának azért van egy erősebb pötty, de körülötte is van több szórt fénye, mert jobban lehet vele látni. Meg nekem zavaró is. Hát mindenki saját ízlése szerint dönt. Plusz ilyen zoomos lámpákból vagy elég drágát kell venni, vagy nagyon gagyi lesz. Igen. Aztán, hát nagyobb távolságokra már érdemesebb, ahol már ugye a 150 méter is kevés, akinek már mondjuk 200-300 méterek vagy 400 kell, ott már nagyobb fegyverekhez kell nyúlni. Ez pedig a Convoy L2. A nagyobb reflektor miatt tud ugye olyan messzire vinni. Minden nagyobb reflektorátmérő annál valószínűbb, hogy messzire fog világítani az a lámpa. Az L2-t azt gyári állapotban XML2-vel vagy XPL LED-del lehet megkapni, és általában egy vagy kettő darab 26-650-es akkumulátorral működik. Ami pedig így néz ki. Hát hogyha látszik, egy 18-650-eshez képest vastagabb. Ugye az akkumulátoroknál az első két számjegy az a vastagságát adja meg, hogy 16, 18, 10, 14, 26. Ez ugye egy 18-650, ez meg egy 26-650. A 650 az pedig a hossza 65 mm. Mondjuk vannak védett akkumulátorok, amik persze akár a 70 mm-t is elérhetik, akár gombócos, ilyen dudor tetejűvel, de általában 65 mm az a minimum hosszuk, hogyha 650-es a vége a jelölésének. A mindenféle Fire nevezetű lámpákat az lehetőleg azért kerüljük el, mert nem megbízható a minőségük, elromlanak, általában hamisított LED-del gyártják őket, ugye az ilyen főleg ilyen $5 vagy az alatti lámpákat hazudnak, mert ugye egy ekkora kis lámpára szépen ráírják, hogy 3000 lumen, meg 5000 lumen, meg 50 watt, meg 500 watt, meg 1000 watt, közelébe sincsen. Tehát ami valósan elhihető egy ilyen lámpától, az az 1000 lumen, és körülbelül olyan 10 watt. Ugye az S2 pluszból a 1 amperes az körülbelül 400 lumen, 300 lumen. Viszont ezek a csodaferi lámpák, ezek hihetetlen számokat képesek ráhazudni. Úgyhogy lehetőleg el kell kerülni őket, sőt az akkumulátorokat még inkább. Ugye az akkumulátorok, abból is mutatok egy párat. Hát akkumulátorból semmiképpen nem érdemes venni olyat, ami nem egy megbízható márka gyártmánya. Például Samsung, most ezen nem tudom, hogy látszik-e valahol a Panasonic felirat, de ez Panasonic akkumulátor. Na mindegy, lényeg az, hogy Samsungot, Panasonicot, LG-t, Sony-t, Sanyót, ilyeneket kell venni, mert csak ezekben lehet megbízni. Azért akkumulátorok, ugye sok cikk van azokról, hogy
fölrobbant az e-cigi a zsebébe, fölrobbant a lítium akkumulátor. Igen, hogyha rosszul használják, meg nem megbízható, meg olcsó, gagyi, vacak akkumulátort használnak az emberek, akkor így járnak. Ugye a megbízható minőségi akkumulátorokkal és persze hozzá minőségi normális töltővel nem jár így az ember. Tehát kezdőszettnek a legjobban úgy jár az ember, ha vesz szépen egy S2 plusz valamilyen színűt, vesz hozzá egy például a Panasonicnak az NCR 18650B jellegű akkumulátora, az 3400 mAh-es, ha vesz mondjuk egy 2100 mAh-es S2 pluszt, hozzá egy 3400-as aksit, max módon több mint másfél órát bírja, plusz vesz hozzá egy ilyen Litokala Li 100-as töltőt, amit én már megtuningoltam egy ilyen kis feszültségkijelzővel. Ez mondjuk alapból nincs rajta, ez a kijelző, de a lényeg az, hogy használható powerbankként tölti az összes fajta akkumulátort, a lítiumot, a NiMH-t, a NiCd-t, úgyhogy marha jó kis töltő, és kb. 1000-1500 forintért meg lehet kapni. Az akkumulátor, a Panasonic, az szintén kb. 1500, tehát 3000 forintnál járunk, a lámpa is olyan 3000 forint, úgyhogy 6000 forintból egy ilyen kezdőszettet kényelmesen össze lehet hozni. És akkor lesz egy jó minőségű lámpa, egy megbízható töltő és egy jó akkumulátor is. Aztán töltők, hát ugye töltőmárkákból, ami ajánlott, az a Litokala, ebből is van a Li 100-as, 200-as, 500-as, stb. Minél több akkumulátort tudnak tölteni a nagyobb számúak, sőt akár van, amelyik tud betöltött kapacitást mérni, akkumulátort tesztelni, stb. Vagy a Xtar, vagy a Nightcore márkájú töltők még ajánlottak, azok nagyon megbízhatóak, figyelnek az ilyen fordított polaritásra, nem töltik túl az akkumulátort, még az ilyen általában olcsó lámpákhoz adott neve sincs töltők, van, hogy csak rákapcsolják szépen az 5 voltot, aztán tölt, ameddig tölt, nem megbízható, nem szeretnék egy olyan mellett aludni otthon, ami mondjuk túltölti az akkumulátort, esetleg az akkumulátor utána felpukkan. A ledeknél még kimaradt, hogy a ledek általában, hát ugye 3 voltos névleges feszültségre vannak kitalálva, legalábbis az XML, ezek a XPE, stb. Vagy XPL ledek. Viszont vannak olyan ledek, amik nagyobb feszültségre vannak tervezve, természetesen kétszer annyira 6 voltos ledek. Például ebben a Convoy L6-ban egy XHP70-es led található, ami már egy elég komoly jószág, mivel ebben talán több látszik, mivel ebben 4 darab hogy mutassam meg, hogy jobban látszódni. Ez egy darab ledben, képzeljünk el 4 darab XML2 ledet. Igazából a 4 darab olyan dióda van benne, és 2 párhuzamosan, 2 sorban van kötve, tehát ilyen 2-2, így van bekötve a 4. És itt már azért, ugye mivel egy XML2-ből ki lehet hozni kb. 1000 lument, hát ebből már kőkeményen ki lehet hozni 3500, 4000, 4500 lument is, meg lehet vakulni tőle. Viszont érdekes módon, ugye ennek a 4 dióda között van egy kis vékony hézag, és emiatt egy ilyen kis fánkszerű a vetítési képe, talán meg tudom mutatni, igen. És látszik is a fánk. Ugye, hogy látszik egy kis üres lyuk középen, de azért van narancsos reflektora ennek a lámpának, mert ezt elég jól eltünteti. Ez egy sima reflektorral
sokkal durvábban megjelenne. Ennek színei, ugye van egy ilyen kromatikus skála, majd berakok egy linket vagy egy képet erről, ami alapján lehet látni, hogy van a ledeknek ugye a típus elnevezése után van a binszám, tehát mondjuk megvan az, hogy egy XML vagy XML2, utána jön egy T6, U2, stb. Kétbetűs vagy egybetűs, egy számos kombináció, ez a binszám, hogy milyen teljesítményű, és ezután szokott odaírva lenni a lednek a színhőmérséklete, ami szintén egy ilyen számbetű kombinációból van. Ha minél kisebb számmal kezdődik, annál hidegebb fényű a LED, tehát az 1-es az általában ilyen 6700-7000 Kelvin környéke, a 3-as környékiek, a 3 és valamilyen betű, azok körülbelül ilyen 5000 Kelvin környékek, amik ilyen természetes fehérfény, amik pedig már ilyen, hát még a 4-es az olyan 4500 Kelvin körül van, az 5-ös, 6-os, 7-es az már ilyen 3500, 2000 valahány száz Kelvinre lemennek, azok már nagyon sárgás fényűek. Hát köszönöm szépen, hogy néztetek. Legközelebb majd egyenként haladok a lámpákkal, és szépen tesztelgetem, bemutatom őket egyenként részletesebben, melyik miért jó, stb. Lesznek majd építgetős videók, esetleg, hogy melyik lámpát hogyan lehet tuningolni, egy kicsit növelni a teljesítményen, melyik mire való. Hát amennyiben tetszett ez a videó, akkor iratkozzatok fel, nyomjátok meg ezt a harangikont, hogy kapjatok értesítést az új videókról, és köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Hello!